Miért nem tudsz fogyni erős túlterhelés mellett? Sokan próbálkoznak mindennapos sporttal, vagy akár napi többszöri sporttal, alacsony szénhidrát tartalmú étrend mellett. Sanyargatják magukat, majd pánikba esnek, hogy a kívánt eredmény nem következik be, sőt, esetlegesen a súlyuk még gyarapodni fog. Mi lehet ennek a hátterében? Az erős túlterhelés hatására a kortizol szintünk megemelkedik, és a szervezetünk behúzza a vészcsengőt, nem fog fogyni, sőt, mi több, még ödémásodás, vízvisszatartás is várható. A súlyunk gyarapodni fog, akár az arc is felduzzadhat, a végtagok, a kéz, a láb visszatartja a vizet, és ez mindenképpen a mérlegnél is megmutatkozik. És ez a teljesítményünkre is negatív hatással lesz, romlani fog akár a kardió, akár egyéb más edzésnek a hatékonysága. Ez semmiképpen nem megoldás. A megoldás egy jól felépített személyre szabott étrend és a kortizol szintnek az egyensúlyban tartása. Szakszerűen összeállított terhelés, fizikai terhelés és a regeneráció közti egyensúly. Amennyiben ismerősek neked ezek a problémák, vagy csak szeretnéd ideálisan összeállítani a fogyókúrádat, hogy ne alakuljanak ki ezek a tünetek, keresd minket bizalommal, segítünk neked a megoldásban.